Hónapok óta gőzerővel zajlanak a próbák a Szabolcs Táncegyüttes házatáján, a nyíregyházi Kölyökvárban. A Szabolcs nem csak megyénk, hanem hazánk egyik legrégebben működő együttese, idén 65 éves. A jeles évfordulót gála műsorral ünneplik, ahol közel 200 egykori és jelenlegi táncos áll majd porondra. A Mi Mesénk című előadás különlegessége, hogy az autentikus táncoknak a mára közös emlékekké vált saját történeteik adják a keretet. Rengeteg sztori jár az együttesben, rég történt eseményekről, itt vannak legendák, poénok, amikről én magam is tudom, hogy már 4-5 évtizede szájról szájra hagyományozódik. Például egy fügyszó, hogy valamikor 40 évvel ezelőtt a társasházakból úgy gyűjtötték egymást a táncosok, hogy volt egy Szatmár Ökörító fülpös dallamsor, és felfütyöltek, és már tudta a táncos, hogy jönniük kell. Na most, hát ilyenek gondolat mentén jutott az eszünkbe, hogy hát meséljük el a mi mesénket. Mi a Szabolcs Néptánc Együttes története, ami azért nem olyan egyszerű, és segítséget kértünk benne. Adottak voltak a táncok, van mit megmutatnunk az óvodáskortól az időskorig, minden csoport tudjon valamibe szerepelni, sőt azok a régi táncosok is, akik vállalták azt, hogy közreműködnek ebben a jubileumi programban. Ők a Perdülő csoport, a Szabolcs Táncegyüttes utánpótlása. Ide 12-től 17 éves korig járnak a fiatalok, akik a közelmúltban több aranyminősítést is szereztek produkcióikkal. Az egyik vezetőpedagógus szerint az elmúlt évtizedek alatt egy dolog nem változott. A mai fiataloknál is a közösséghez tartozásban rejlik az egyik legfőbb megtartó ereje ennek a társulatnak. 3 héttel ezelőtt a Puja Bálon szerepeltünk, ott aranyminősítést értünk el, illetve pünköst hétfőn a regionális Örökség Regionális Néptánc Fesztiválon, ott aranyminősítés emellett a viselet megkomponálásáért kaptunk egy külön díjat. A ma már egyesületi háttérrel működő Szabolcs Táncegyüttesben az elmúlt 65 évben becslések szerint közel 3000-en táncoltak. A Mi Mesénk című jubileumi gálát június 25-én, szombaton este 7 órától láthatja a közönség a Nyíregyházi Rózsakert szabadtéri színpadon.